Tisztelt elnök úr, kedves kollégák, mélyen tisztelt hallgatóság! Kollégák nagyon szépen összefoglalták a 38-39-40-es esztendők területi revíziós eseményeit, és ugye többször előjött, hogy miként, kinek a segítségével, hogyan sikerült ezeket a területi korrekciókat véghez vinni, és engedjenek meg egy költői kérdést, nem mindegy. Tehát a 20. századi magyar történetírás legszebb napjairól van szó, és hogyha 1918. december 1-e, illetve az előtte lévő esztendők történései román NATO szövetséges barátainkat nem zavarja, hogy miképpen jött létre Románia, bennünket miért is zavarna, hogy 38, 39 és 40-ben miképpen történtek a területi korrekciók. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! 2017 és 18-ban két éven keresztül a Trianon Múzeum támogatásával volt szerencsém a 23 óra 59 perc nevezetű kutatási programot vezetni, és akkor olyan indítatásból került sor a 38-39-40-41-es esztendők revíziós időszak szemtanúinak felkutatására, hogy azt terveztük, hogy 1920, illetve 2020, tehát a 100 éves esztendőre, a 100 éves évfordulóra lehetőség szerint a múzeum ne a hagyományos módon készüljön, hanem lényegében egy Trianon korrekciós évet tudjunk magunknak, és úgy láttuk jónak, hogy erre a legalkalmasabb, hogyha a 38-39-40-41-es időszak még élő szemtanúit keressük föl, és készítünk velük interjúkat. Maga a kérdés sor, a kérdőív tudatosan lett összekonstruálva, megalkotva. Voltak gazdaságpolitikai, társadalompolitikai, diplomácia, történeti kérdések is, de leginkább arra voltunk kíváncsiak, hogy egyenként miképpen emlékszik vissza a még élő szemtanú ezekre az időszakokra, erre az időszakra, ezekre az évekre. Jártunk Felvidéken, Kárpátalján, Erdélyben és Délvidéken is. Rengeteg interjút készítettünk a gúnyhatáron belül, és ez mutatja a Trianon utáni, illetve a 45 utáni szomszédos országok mentalitását és viseltetését is a magyar lakossággal szemben, hiszen csak úgy az ember nem hagyja ott a szülőföldjét. Tehát rengeteg olyan szemtanú is volt, akivel a jelenlegi magyar határokon belül készítettünk interjút. Személyesen én voltam egy felvidéki konferencián, ahol ugyanebben a témában adtam elő, és akkor a előadás utáni vitán föltették nekem a kérdést, hogy miképpen próbálunk az anyaggal sáfárkodni úgy, hogy lényegében egy teljes puzzle-t kirakni nem tudunk, hiszen valóban, mint ahogy a kutatási program neve is elárulja, az utolsó pillanatban érkeztünk ezekhez a személyekhez. Sajnálatos módon azóta tudom nagyon jól, hogy többen is elhunytak, illetve volt olyan is, akihez bár készségesen jelentkezett, de már nem érkeztünk időben. És akkor elmondtam, hogy lehet, hogy a puzzle-t teljes mértékben kirakni nem tudjuk, de azt mindenképpen el tudom mondani, és mindenképpen biztos vagyok benne, hogy hiánypótló lesz a kutatási programunk, és a kutatási program befejezésével azt kell mondanom, hogy hála Istennek akkor igazam is volt. Mint ahogy az imént elmondtam, tehát olyan szerencsés személy vagyok, aki több olyan személlyel az utolsó pillanatban sikerült beszélni, akik szemtanúi voltak ezeknek az eseményeknek, így sikerült Gábor barátomnak a segítségére lenni abban, hogy ezt a kiállítást, illetve ebbe a kiállításba tudjunk ebből a kutatási programból is úgymond anyagot, gyűjtött videó felvételeket betenni. És mindezen túl elmondhatjuk, hogy körülbelül 100 darab interjút sikerült elkészíteni. Ebből 50 olyan interjú van, ami mindenképpen akár önálló film keretén belül is megállná a helyét. Igaz, voltak olyan interjúk is, amelyek kevésbé hasznosíthatóak, olyan, ami egyáltalán nem hasznosítható, nem is akadt. Tehát valamilyen szempontból mindenképpen fontos, illetve használható interjúk készültek. Körülbelül 1 méternyi írott anyagot sikerült összegyűjteni. Aki nem szakmabeli, annak
valószínűleg ez nem mond semmit. Nekik mondanám, hogy ez azt jelenti, hogy élére állítva a különböző naplóbejegyzések, visszaemlékezések adják ki ezt az egy méternyi anyagot, tehát nem kis anyagmennyiségről van szó. De amire talán leginkább büszke vagyok, az, hogy Kolozsvár hivatalos átadásának, illetve átvételének jegyzőkönyvét sikerült megszerezni. Ugye ez egyedülálló dolog. 1940. szeptember 11-én a két fél magyar részről Beck Albert, magyar királyi honvéd ezredes, román részről pedig Viktor Popp, városi főjegyző szignuszta ezt a bizonyos iratot. Beck Albertet, aki aláírta a jegyzőkönyvet, elkísérte egy verebélyi marsó István nevezetű hadnagy. Ez három példányban készült hivatalos okirat. Az egyiket a román fél magával vitte, valószínűleg soha elő nem fog kerülni, mert ezzel nem valószínű, hogy dicsekednek. Az egyik az hivatalosan el lett küldve Budapestre, ennek sem bukkantunk még a nyomára. A harmadikat azonban verebélyi marsó István megőrizte, így a családi hagyatékában fia marsó György a családi hagyatékból ránk hagyományozta. Kecskeméten volt a családi hagyatékban 2018-ig ez a rendkívül fontos és egyedülálló kordokumentum. De ezen kívül rengeteg fényképet gyűjtöttünk, mint ahogy itt a mögöttem lévő kivetítőn is tetszenek látni. Magyar cserkészet 1938-as táborából például a Teleki Pál tábrázoló kép onnan van, de 38-ban készült az itt látható mögöttem, valószínűleg már látható volt Horthy Miklósról készült filmfelvétel is, amit Csepelről sikerült megszerezni, és azt is eddig senki nem publikálta, tehát hál' Istennek volt eredmény, bőven nem hiába dolgoztunk két éven keresztül. Amit még mindenképpen szeretnék érinteni, mielőtt meg nem mutatnám önöket azt a összevágott 10 perces rövid kisfilmet, ami talán adhat némi ízelítőt abból, amit sikerült a két éves filmfelvételek, illetve munka során elérnünk, az az, hogy amikor elindítottuk ezt a kutatási programot, sokan azt mondták, hogy semmilyen eredményt nem fogunk elérni, ahhoz képest, mint ahogy látják, bőven volt mit letennünk a végén az asztalra. Számtalan naplóbejegyzést is sikerült megszereznünk. Türelmükkel visszanemélve egy rövid naplórészletet felolvasnék, csak hogy ízelítőt kapjunk az 1940-ben Észak-Erdély visszavétele során tapasztalható hangulatból, és pont egy olyat választottam, ami mutatja, hogy nem fenékig volt tejfel ez az esztendő mindenki számára, hiszen délen rengetegen maradtak. Egy ilyen családnak a történetét, egy ilyen személynek a napló bejegyzését olvasnám föl önöknek. Mielőtt ebbe vele nem kezdenék, el szeretném mondani, hogy nagyon jól tudom, hogy az oral history egy rendkívül ingoványos és veszélyes terep, hiszen a megkérdezettek mindig a saját szemszögükből mutatják be az eseményeket, és ez vezethet némi történettudomány szempontjából nem mindig hiteles konklúzióhoz. De attól függetlenül, mint ahogy már elmondtam, szerintem borzasztóan fontos az, hogy lássuk azt, hogy a kor embere miképpen élte meg ezeket az eseményeket, és nem mindig az a fontos, hogy mondjuk a történészek jelen témában milyen állást foglalnak. Következzék akkor ez a rövid naplóbejegyzés, mutatva egy kis hangulatot, azt követően pedig szeretném, hogyha közösen megnéznénk egy 10 perces rövid filmet, hogy miképpen emlékeztek a szemtanúk erre az időszakra vissza, ugyanis látjuk, hogy közvetve vagy közvetlenül, tehát személyesen vagy utódokon keresztül azért még mindig mesélnek számunkra ezek az emberek. Jelen napló részletet Utcás György írta, fia Utcás Gábor bocsájtotta a rendelkezésünkre, és tudomásunk szerint eddig ez is publikálatlan. Azt mondja, apámat, aki körjegyző és lévén magyar, csak román faluba nevezték ki. Nos, itt végeztem az első osztályt. Én ugyan keveset értettem az izgalmakból, azt azonban láttam, hogy szüleim minden délben Budapest egyet hallgattak, lehalkítva és izgatottan. Az izgalmat mély gyász és lehangoltság váltotta fel. A második bécsi döntés Alsó-Fehérvár megyét Romániának hagyta meg. Anyám sírt, apám szótlanul nézegetett maga elé.
Mindez a jegyzői lakásban titokban történt, hiszen a szomszédok, az egész falu lakossága román volt. A bánfi uradalomban dolgozó magyar kőműveseket munkaközben láttam könnyezni, amikor az intézőjékhez mentünk. Jegyző úr, ez borzasztó, ezt nem lehet kibírni, mondták kétségbe esetten apámnak. Napok múlva már a nagyváradi, a szatmárnémeti bevonulást közvetítette a Magyar Rádió. Kitörő öröm, lelkesedés, tapsvihar, önfelett éjjenzés fogadta a bevonuló magyar honvédséget. Ugyanakkor bánat, zokogás, szomorúság és kiábrándultság Dél-Erdélyben. Anyám napokig sírt, nem lehetett vele bírni, míg egyik este apám váratlanul bejelentette. Erzsikém, megyünk Kolozsvára manduláékhoz. Elvégre neked rokonaid, s remélem rövidesen jegyzőként is fognak ott alkalmazni. Én már régen aludtam, nem tudhattam semmiről, s ezért szokatlan volt nekem, hogy anyám éneklésére ébredtem. Piros pünkös napján imádkoztam érted, énekelte boldogan. Mikor észrevette, hogy felébredtem, odajött az ágyamhoz, szigorú arccal és erélyes hangon, de halkan azt mondta. Az este elhatároztuk apáddal, hogy elutazunk Kolozsvára Erzsi nénjékhez. És akkor ott látjuk majd a magyar honvédeket is? Kérdeztem boldogan. Igen, de ez titok, el nem mond Dorin barátodnak, mert ha elszólja magát, akkor elvisznek minket a csendőrök, mondta nekem szorongva. Ijedtem, gondoltam erre a lehetőségre, és megígértem, hogy nem mondom el neki. És akkor egy rövid ugrás. Eljött a csütörtök, amikor is apám be kellett menjen nagyenyedre, a preceptorhoz, magyarul szolgabíró, jegyzői értekezletre. Ketten voltak magyar jegyzők a járásban, és kiderült, hogy a másik elhagyta a faluját és elment éjszakra. Az értekezlet után a szolgabíró intett apámnak, hogy beszélni akar vele. Szobájában fogadta apámat, aki belépve illedelmesen meghajolt. A szolgabíró olajbarna orcáján fölényes mosoly jelent meg, és választékos regáti kiejtéssel szólalt meg. Jöjjön közelebb, domnó notár, vagyis jegyző úr, és foglaljon helyet. A mai nehéz és zűrzavaros időkben tisztáznunk kell egy-két dolgot, mondta jelentőség teljesen, és fürkészve nézett apámra. Gondolom, sejti, mire célzok, jegyző úr. Ön a román állam jóvoltából jó, anyagiakban is kifizetődő pozíciókba került. Nekem ön személy szerint szimpatikus, pontosabban kifejezve szimpatizálok önnel. Jó munkaerőnek, államunkkal szemben lojálisnak és kötelességtudónak tartom. Mindezekből azt a következtetést vonom le, és itt felemelte a hangját, hogy függetlenül a jelenlegi körülményektől, vagyis az igazságtalan és számunkra gyászos bécsi döntéstől, ön a megcsonkított román királyság hűséges tisztségviselője maradt továbbra is, nemzeti hovatartozásától függetlenül. Kész csókolom ő nagyságának. Aztán megkerülve, mosolyogva, a bizonyosság teljes tudatában közeledett apám felé, aki látva ezt hirtelen felállt és egy lépést hátrált. Szolgabíró úr, kezdte határozottan apám, elismerem, hogy anyagiakban az állam megfelelően ellátott, de beosztásom és a munkám alapján ez természetes is. Azt viszont akaratlanul éreztették velem, hogy másodrendű állampolgára vagyok ennek az országnak, pedig én itt születtem. Őseim ebben a városban éltek évszázadokon át. Én csak a megtűrt ungur, azaz magyar voltam a románok között. Sajnálom, én önt személyesen nagyra becsülöm, de én elsősorban magyar vagyok, a bőrömből kibújni nem tudok és nem is akarok. Itt a történelmi pillanat, északra megyek, és felajánlom szolgálataimat a magyar kormánynak. A szolgabíró félúton megállt, a mosoly az arcára fagyott. Jegyző úr, mélységesen csalódtam önben, csak meg ne bánja, szólt éles hangon fenyegetően. Nincs több mit beszélni, és készfogás nélkül hátat fordított. Apám azon vette észre magát, hogy már a szolgabíróság folyosóján áll, és zsebkendőjével törölgeti izzadt homlokát. Az utcán felült a lovasszekerünkre, nem ment be egyetlen üzletben sem, még a szokásos pralinét sem vette meg anyámnak Cirenénél, és gyíte zseni felszólítással lovunkra csapva elindult fugadra. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, türelmükkel vissza nem élve mutatnám a rövid filmrészletet. Remélem, hogy mindenki számára lélekben felüdítő és kellemes lesz. Köszönöm, hogy meghallgatta. Nagyon nagy élmény volt, hogyha hát visszakerül. Mi magyaroknak éreztük magunkat, mai napig is annak érezzük természetesen, és hát
nagyon örültünk, hogy hát újra magyarok, Magyarországhoz tartozom. Probléma volt annak kapcsán, amikor elhagyták a csehszlovák hatóságok és a katonaság a területet? Vagy ez simán ment? Komolyabb összetűzések nem voltak, nem voltak. Volt egy-kettő olyan, aki emlékszik egy családra, nem mondom a nevét, mert élnek még belőle. Annyira szlováknak érezte magát, és nem is tudott szlovákul. Elmentek Szlovákiába, szóval határon felül, ami Szlovákiához tartozott, mert itt fejebb Jászó után ugye Ferenctelep, és Ferenctelepnél, hogy a vasút megy Lúciabányára, ott volt a határ. Úgyhogy Metszenzik már nem került Magyarországhoz, de Jászó igen, és Ferenctelep is. Úgyhogy azon a részen elköltöztek Metszenzékre azért, hogy ne lakjanak Magyarországon. Volt két család Szepsiből. Féltek, vagy nem akartak egyszerűen magyar világban? Nem akartak. Valahogy ezt nem is tudom megmagyarázni. Hát itt születtek mind a ketten, a néni is, a bácsi is, meg a fiok is itt születtek, és elszlovákosodtak valahogy. 1938 abban nevezetes a számunkra, vagy a számomra, hogy mi a felszabadító magyar csapatokat, 30-50 katonából álltak ezek a csapatok. Ugye már előre jelezték, hogy mikor érkeznek meg hozzánk a községbe. És az alatt, az idő alatt, hát ugye összetákoltak egy nagyon szép díszkaput a község elé, és díszkapuval fogadtuk a bejövő magyar katonákat. És a Nyoba Idrányból, az innen olyan 5-6 kilométerre van az a település, és onnan az egész falu felvonult Kassára, az egész falu, és gyalog mentek, és anyukám azt mondja, hogy egy évig takarította a pénzt, hogy arra az időpontra, mikor lesz a bevonulás Kassára, akkor ő új ruhába menjen. De ez jellemző volt szinte mindenkire, hogy mindenki várták, és akkor mindenki takarékoskodott, hogy arra az időre újba öltözve jussanak fel Kassára. Tetszik emlékezni arra, hogy melyik volt az a pillanat, vagy milyen volt az a pillanat, amikor először jött döntésről hírek? Tehát az első bécsi döntés november 7-én. Hát november 2-án volt. Másodikán? Igen, arról kérdezem, hogy van esetleg emlék arról, hogy miképpen értesültek arról? Igen, van. Hát apám, anyám hallgatta a rádiót, és a rádióban beolvasták azokat a helysége neveket, amelyeket ugye a bécsi döntés visszaad. Rettenetes nagy izgalomba voltak, ezt úgy mesélték el nekem természetesen, én 4 éves voltam, tehát erre így nem emlékezhetem. És mikor elmondták, hogy Ipolyság, Kistúr, Középtúr, Felsőtúr, egy pillanatra a bemondó megállt, és bennük is megállt a szívverés. Aztán azt mondta, hogy Palást. És ott állt meg aztán végképp a bemondás, mert a szomszéd falu Rakonca Szlovákiába maradt. Hogy hányszor, de hányszor nekem az a kép, amit akkor tapasztaltam, láttam, úgy visszajött a emlékezem, még álmodtam is róla. Álmaimba is visszatértek a ilyen dolgok. Gyűjt a Horthy Miklós, ugye, hogy itten de magyarokhoz tartozunk. Én csak 4 éves voltam. Édesanyám én nekem magyar ruhát varott. És úgy vitt a faluba. És minden házon. Nem ilyen volt a Kossuth, hanem olyan szegényes, olyan morházos lakások voltak csak. Nem ilyen kiépített, mint ma most. De mindenhol a magyar zászló lengett. Mindenhol. Úgyhogy nagy élmény volt, lehetett, és a szülők erről beszéltek mindig. Édesanyám, édesapám, én csak 4 éves voltam, fölkapott a karjára, és futottunk a faluba, mert hogy fog jönni a Horthy Miklós lovon. Nem tudom, volt-e nem-e, azt nem tudom.
De ennyi volt, és ez bennünk van. Szlovákiában akkor, amikor én például Pozsonyba zöttyentem be, akkoriban már lehetett narancsot kapni, sőt banánt. Tehát a szlovákoknak olyan jó kapcsolataik voltak a szövetségesekkel, és akkor lettem életemben először banánt például, mikor Pozsonyba voltam. Említette itt a ceruzát, mit szeretett volna vele? Tehát, hogy lehetett ceruzát vagy grafitot jobb minőségűt kapni? Igen, hát a szlovák írószer gyártása az kiváló, Kohinor volt a márka név, amit irigykedve néztünk, mert előbb-utóbb kezdett kifogyni Magyarországon is. Ezek a magyar dolgok, ezek bizony elég hamar kinyúltak. Mi, hogy kényszer áttelepültünk Ungváron Miskolcra, anyukám minden évben, nyáron, kvázi nyaralásképpen elmentünk Ungvárra. Apukámat nem lehetett, mert hiszen magyar katonatiszt volt, nem adtak neki vízumot, vagy vízumot, úgyhogy anyukámmal együtt utaztunk Ungvárra, és ezek mind nagyon érdekes élményekkel gazdagították a kezdődő érdeklődésemet. Tehát többek között az, hogy az Ungváron a nagyapám házába, lakásába ilyenkor összegyűlt a rokonsága, Zahár rokonság, és hol szlovákul, hol magyarul beszélgettek. Én nekem anyukám erőltetni szerette volna, hogy tanuljak meg szlovákul, de valahogy ez nekem nem állt jól, és csak nagyon keveset tudtam beszélni. Többet értettem, mint a mai napig értem a szlovák nyelvet. És én nagyon becsültem a rokonságomat ezért, hogy ők tulajdonképpen egy Magyarországon lakó szlovák család. Beszélgetések során kiderült az, hogy imádják a Magyarországot. Beszélés során kiderült az, amit később aztán rekonstruáltam, hogy ez a szlovákság, amelyik magyarokkal együtt, Szent István korától ott él, ez a magyarság is szereti a Magyarországot. Ők magukat nem szlováknak nevezték, hanem uherecnek. Ez az Uhorszkó, az a mai napig Magyarországot Uhorszkónak nevezik, illetve Uhorszkónak nevezték egészen a II. Világháború utánig, amikor is ez a Uhorszkó, ez nagyon szlovákosan hangzott, és azóta a térképeken Magyarszkó szerepel. A beszélgetések során mindig a sérelmeiket hozták föl. Elmesélte ez a bácsi, hogy őtőlük mit vettek el a másik. De a legtöbben úgy nyilatkoztak meg, hogy ott Fiume, levágták, Pozsony, levágták, Bereszász, levágták. És én úgy, mint gyerek, azt éreztem, hogy ha valakit nagyon szeret, akkor levágja. És én egyik ilyen ungvári látogatás alkalmával a nagyapámtól kaptam egy plüss mackót. Nagyon aranyos mackó volt, majdnem gyereknagyságú, gyerekméretű mackó volt. Ezt nagyon-nagyon szerettem, és egyszer bejön a nagyapám a szobámba, és mit lát? A mackónak le vannak vágó fülei. Azt mondom,
Hát, ti mondtátok azt, hogy ha valaki nagyon szeret valakit, akkor levágja. Én nagyon szerettem ezt a mackot, hát levágtam a füleit.